Sziasztok! Üdvözöllek titeket a legújabb Futógondolatok podcastben. A mai vendégem Vakler Ferenc, azaz Fefe. Fefe futóútja 2019-ben egy félmaratonnal kezdődött, és jelenleg ott tart, hogy idén teljesítette először a Spartathlon 246 kilométeres távját, ahol 26 óra és 59 perccel a magyarok között első férfiként, az abszolútban pedig 16. helyen ért célba. De futott már egyéniben ultrabalatont, 100 mérföldes távot és 6 órás versenyt is. A mai adásban Fefe futással kapcsolatos gondolatait, tapasztalatait és szemléletmódját fogjuk felfedezni. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, Fefe. Sziasztok! Üdvözlöm én is a hallgatókat, és én is nagyon szépen köszönöm a meghívást. Na hát az első kérdésem az lenne, hogyha a futás előtti önmagaddal találkoznál a mai napon, az ultrafutó éneddel, mi lenne az a dolog, amire leginkább rácsodálkozna, vagy mi lenne az, amit nem hinne el rólad? Hú, egyből egy jó kérdés. Az biztos, hogy amiben nagyon sokat változtam, az a tudatosság. Az szinte 100%-ba tudatossá váltam. Mondjuk inkább 95%-ba. Mi az, ami még rácsodálkozni? Hát szerintem, hogy olyan teljesítményt el tudunk érni, amit egyszerűen fiatalabb korunkban el se hinnénk. Lehet, hogy ez közhelynek hangzik, de ez tényleg így van. És neked mit jelent az, hogy tudatosabbá váltam? Mit jelent a tudatosság számodra? Hát ugye alapjában véve, hogy a pályafutásomat úgy kezdtem, hogy saját magam edzője voltam, és 2022. januártól dolgozom Bódis Tamással, tehát ez már egy tudatosságot jelent számomra. Így a mindennapjaim részévé vált ugye az edzések felépítése, később pedig hát az ember szeretne jobb lenne. Próbáltam utána nézni, hogy mi az, amin tudnék javítani, hogy még jobb legyek. Ugye vannak a különböző plusz edzések, de ezen kívül ugye szerintem nagyon fontos a megfelelő táplálkozás, a megfelelő pihenés, regeneráció, és próbáltam ezekbe kicsit jobban belemélyedni, és számomra ez mindenféleképpen a tudatosságot is jelenti, hogy ezekre tudatosabban figyelek. Próbálom a napjaimat, heteimet is úgy felépíteni, hogy az tudatos legyen. Ezáltal az eredményeimet is. Szerintem ennek tulajdonítok egy nagy részbe, hogy ez a tudatosság belépett az életembe, hogy az eredményeim is szerintem jobbak lettek. És ezt hogy éled? Mert sokan azt gondolják, hogy, és amúgy ez jogos is, hogy az ultrafutás és ezek a fajta sportágak már azért sok időt és energiát igénybe vesznek az embernek, és te ezt megélted valaha is áldozatként? Vagy ezt hogy éled meg, ezt a sok energiát, és ugye a táplálkozásnál is utána járást, és mindent, ezt te hogyan éled meg ezt a mindennapokban? Hát ugye nem egyszerre történt ez a sok változás, tehát így apránként jöttem rá saját magam tapasztalásai, utánaolvasások, bizonyos tréningek kapcsán, hogy mi az, amiben érdemesebb változtatni. Sokat kis próbáltam, hogy nekem mi személy szerint a jó, bizonyosan szépen lassacskán bevezettem ezeket a dolgokat. Itt most főképp inkább a regeneráció, táplálkozás részről beszélek. És ugye, amint idővel pedig nőttek a megtett távjaim is, mert ugye én is eleinte csak 7 kilométer, 10 félmaraton, maratonnal kezdtem, és egyáltalán nem volt céljaim között, hogy én majd hosszú távot fussak. Sőt, nagyon sokszor megkapom itthon, hogy volt nekem egy ilyen mondatom, hogy üssetek agyon, ha én valaha is egy Spartathlonra szeretnék menni. De idővel ugye hát változott az éhségem nekem is, így futás tekintetében, és ezáltal ugye változtatnom kellett. Muszáj volt az étkezésen változtatnom, mert a nagyobb edzésmunkához több energia kell. Nem fecsérelhetem el az energiámat, most ez is közhelyes, a rossz étkezéssel például.
Plusz ugye nem mindegy, hogy mennyi alatt regenerálódok egy hétvégi hosszú edzés után, emiatt is nagyon fontos szerintem a táplálkozás és a pihenés. Uh-huh. Jó, erre... Igen, Igen. visszatérve, amit ugye kérdeztél, hogy ez mennyi időbe, szerintem a hétköznapokban annyira nagyon sok időt nem veszel. Vannak azért hosszabb edzéseim is, főleg itt a Spartathlon előtt azért ez már egy kicsit változott, mert nagyobb volumeneket kellett edzenem. Inkább itt szerintem a hétvégék azok, ami a hosszabb edzéseket takarja, és emiatt azt kell nagyon jól úgy alakítani, hogy az jó legyen ne csak nekem, hanem mindenki másnak is. Uh-huh. Én próbálom ezt úgy megcsinálni, hogy inkább a délelőttjeim rovására úgymond, és akkor a délutánom az viszonylag már szabad lesz. Uh-huh. Na, majd erre a táplálkozás és erre a regenerációs részre visszatérünk, csak egy kicsit most visszaugranék akkor 2019-be, ahol egy ötlettől vezérelve ugye a félmaratonra kezdtél el készülni és lefutottad, és hogy honnan jött ez az ötlet, hogy került bele a futás az életedbe? Hát én nagyon kisgyerekkorom óta fociztam, és még amikor elkezdtem a futást külön, még akkor is, tehát azt hiszem, talán 2022 nyarán fejeztem be a foci pályafutásomat, tehát ez közel 35 év, tehát a mozgás az mindig is az életem része volt. Futás, hát az úgy jött, hogy feleségem gondolt egyet, és elment egyik decemberi nap futni, és mondta, hogy nagyon jó volt. Hát mondtam, jó, focizok, sokat mozgok, jó, elmegyek én is vele a következőn. És akkor szépen mentünk, kinéztünk egy versenyt, hát akkor most nézzük meg, hogy most versenyen is mit tudunk. Nekem ugye a foci miatt jobb volt az állóképességem, és a Bibicsitára, a 7 kilométeres távra neveztünk. És akkor én ott végül is egy segítője voltam, úgymond, feleségemnek, és akkor döntöttem el, hogy hát akkor nézzünk egy nagyobb célt is, és akkor lett ugye a Vizer félmaraton. Ott is ugye, ez majd ki fog derülni szerintem, te már valószínűleg tudod, hogy én eléggé eredménycentrikus váltottságú vagyok, és ott se a teljesítés volt nekem úgymond a célom, hanem általában mindig egy verseny, egy időt is belövök magamnak, és egy Vizer félmaratonon nem lehet helyezést, mert szerintem ott annyira jó szinten meg nem érzem magam ilyen rövid távon, úgyhogy inkább az időkben gondolkoztam. Hát igen, ez azért az, hogy 35 évig focizik az ember, az tényleg ad egy alapálló képességet. És mellette ugye még abban is szerencsésnek mondom magam, hogy szinte sérüléseim nem is voltak. Igen, és ez eszméletlen fontos, igen. Igen. Mert az nem csak annyi időt vesz el igazából a sérülés, ameddig az ember nem sportol, hanem ez sokkal többet. Hát igen, plusz fejbe is biztos, hogy nehezebb lehet ezt kezelni. Igen. És akkor mondtad, hogy ha az első maratonodra, hogyha jól emlékszem, vagy jól olvastam, akkor még edző nélkül Így van. készültél fel. Mi volt az a pont, amikor úgy döntöttél, hogy jó, de mégis kell az edző? Tehát mi történt, ami miatt ez a döntés megszületett benned? 2020-ban volt az első maratonom, az tényleg úgy sikerült, ahogy elterveztem. Ott egy 3 óra 45 percen belül szerettem volna futni, minden probléma nélkül ez sikerült is. Következő évre nőtt az étvágy, 3 óra 30 percet szerettem volna. Na hát itt az összes kezdőhibát szinte elvét. Az benne volt a futásomban, majdnem meghalás szinten, sétálgatások voltak benne, tehát ott nagyon rossz élményekkel értem. Végigmentem, tehát az nem volt kérdés, de az nem volt olyan jó élmény, és utána kezdtem én gondolkodni, hogy lehet, hogy én most itt megrakadtam ezen a szinten, és valami segítség kellene. Én halogattam ezt a dolgot, és ugye következett nem sokkal karácsony, újra feleségem képbe jön, hogy végülis tőle kaptam ajándékba hogy Bódis Tomi lett az edzőm. Úgyhogy végülis magamba érlelődött ez a döntés, a végső lépés pedig
segítséggel megkaptam. Ez amúgy nagyon jó, hogy az embernek olyan párja van mellette, aki így érzi, hogy mire van szüksége amúgy az embernek Hát igen, meg ahhoz, ugye hogy... mellette én ezt már szerintem biztos, hogy többször is mondtam, hogy kellene valami olyan dolog, ami átlendít. Uh-huh. Biztos van olyan, amire én nem figyelek úgy, vagy nem látok bele. Hát ugye nem is, ez egy szakma, tehát teljesen természetes, hogy ugye mindent én nem tudok. Igen. És amúgy mit gondolsz, mi volt a legnagyobb hiba abban az első egy-másfél évben, amíg egyedül készültél, amit elkövettél a felkészülések során, vagy az edzések során? Hmm, hát nem is biztos, hogy hiba, mert lehet, hogy csak inkább nem gondoltam arra, hogy sokkal több gyorsító edzés kell ahhoz, hogy én egy versenyen is gyors legyek. Uh-huh. Szerintem itt én inkább azt gondoltam, hogy idézőben lassabb futásokkal is el tudom érni a nagyobb céljaimat. Uh-huh. Hm. Ez tök érdekes, mert én meg ugye pont, hogy a lassú futásoknak a nagy pártján vagyok. Mondjuk én nem is tartom, meg nem is leszek szerintem igazán gyors futó sose én, Hát úgyhogy én én is mindig azt a mondom, hogy távot... nem kell a lassú, tehát az abszolút, hogy kell, csak ugye kell szerintem helyben lenni a héten mondjuk egy vagy kettő intervall edzésnek is, ami Uh-huh. meg abban segít, hogy gyorsabb legyek. Aha, így értem. Igen, nekem is vannak résztávos, meg intervall Igen, erre edzések. gondolok, igen. Igen, azok igen vannak, de a hosszúk azok általában mindig Hát az persze lassabbnak kell a lenni, jó igen. kis lassú futások, amik úgy sokat tanítanak. Igen, majd még később majd valószínűleg lesz erre kérdésed, de a Igen. hosszú futásokról majd még egy plusz dolgot majd vele fogok venni. Mert hogy amúgy lett volna egy kis adag kérdésem arról is, hogy akkor hogyan választasz edzőt, mit veszel figyelembe, de hát így, ahogy mondtad, így ilyen szempontból ez akkor nem nagyon volt egy ilyen szinten ez egy tudatos döntés, hanem ez egyszerűen a sors úgy hozta, hogy Így van. Bólus Tomi lett Maximum, az. hogyha nem lett volna ilyen a kezdetbeli kapcsolatunk a Tomival, akkor utána már a saját kezembe vettem volna a dolgokat, és akkor Uh-huh. kerestem volna, de nem volt erre szükség, szerencsére. Igen, ez nagyon jó, hogy elsőre így megtaláltad azt az edzőt, akivel együtt tudsz dolgozni. Na, és akkor ugye többször, annyi minden kérdés van a fejemben, mert azért, ha úgy nézzük, azért 6 év alatt nagyon nagy utat jártál befutóként. Tehát, hogy azért 2019-ben még egy félmaraton, és most meg már 2025-ben vagyunk, és már 246 kilométer, ami nem is még csak a táv, hanem a szintemelkedés a minden miatt is egy ugye jóval keményebb, mint mondjuk egy ultrabaraton, az sem Biskóta, de azért a Spártatlon, de ezt majd maximum kijavítasz, hogyha nem úgy, így gondolod. Tehát, Egyetértek amúgy. hogy azt mondanám, hogy az én mentalitásom szerint ez amúgy egy gyors, de ha tudatosan van csinálva, akkor egy teljesen jó tempó. Lehet, hogy valaki azt mondja, hogy ez egy kicsit türelmetlenség. Te ezt hogy látod amúgy ezt a fejlődést, hogy mikor döntesz el egy olyan dolgot, hogy akkor most emelek a távon? Tehát hogyan épültek föl ezek a fejedbe, hogy jó, akkor most nézzünk meg egy hosszabbat? Ugye, amikor Tomival elkezdtünk dolgozni, ugye az volt a cél, ugye ez a 3 óra 30 perces maraton. Ez 22-ben ez ilyen könnyen, tehát annyira könnyen sikerült, hogy ott látszott tényleg az, hogy ez majdnem egy éves munka, az beérett. És 23-ba, hát igen, azt hiszem 23-ban voltam először egy 50 kilométeres versenyen. Hát ugye ilyenkor mindig jön az, hogy hosszabb távon is mit tud az ember. Akkor még csak 50 kilométerekbe gondolkodtam, hogy esetleg ott még tovább tudom-e tolni ezt a maratonig egész jó tempót. És amúgy 2 versenyen voltam, a Szerelmesfüreden és az Ultra Lupaton. Hát most nem is emlékszem, hogy Füreden talán 4. vagy 6. lettem, de egy nagyon jó idővel, Lupaton pedig 2. lettem. És ez szerintem ez volt az olyan lökés, hogy
hogy itt már elkezdtem gondolkodni, hogy lépcsőfokonként megnézni egy nagyobb távokat. Meg hát ugye valószínűleg közrejátszott az is, hogy Tomi ultrafutó. Uh-huh. Nem is rossz, így Pont. fogalmazva. És valószínűleg egy példa is így nekünk, mint az ő futói, nem csak a futás iránti hozzáállása, a gondolkodása, eredményei kapcsán, hanem mint emberként is. És szerintem ez is egy lökés lehetett felé, hogy a hosszabb távok. Illetve az a kíváncsiság, hogy tényleg hogy az ember mire képes. Én azt gondolom, hogy amúgy 23-tól indultam a hosszabb távok felé, tehát most 3 évről beszélgetünk, ez akár lehet mondjuk kevés is időbe, de talán még szerintem az elfogadható, hiszen azért edzés munkába már én 2023-ban is azért nagyon sokat futottam, tehát 4000 kilométeres éveim voltak. Aha. Versenyek viszont meg nem voltak hosszak. Nagyon sűrűn versenyekre nem is járok. Hát igen, mert ezzel a mentalitással, meg ilyen célkitűzésekkel az, szerintem az kiégés. Hát maximum úgy megyek versenyekre, hogy az tényleg edzőverseny. És annak megvan a miértje, illetve hogy ott nekem hogyan kell azt a versenyt letudni. Hát igen, akkor ez egy teszt jellegű Hát próba. igen, egy kicsit kiszakadni a hétköznapi mókuskerékből inkább. Letesztelni a frissítést, mondjuk azt én edzésen is tesztelem, tehát nem kell külön. Inkább az, hogy ne egyedül csináljak egy 50 km-es edzést, hanem te közegbe legyek, és kis verseny-feeling legyen az emberben. Hát igen, mert azért, és akkor körülbelül mennyit futsz egy hónapban, ilyen 300-400 kilométerek? Hát annál többet. Annál már többet, aha. Hát most, ugye ezt is, most azért meg lett emelve nyáron, de alapjában véve szerintem olyan 450 körülbelül a minimum. Most itt nyáron azért felmentünk, az augusztusom az például 850 kilométer volt. Az igen, az már igen, már azért az már nagyon, igen, és nem is olyan egyszerű edzésekkel. Ez is olyan 2023-tól szépen egyenletesen így emelkedett felfele. A versenyeknél arra mondhatják, hogy igen, 6 órás után én egyből 100 mérföldre mentem, hogy azért ez egy nagy ugrás volt. Ott még nem is tudtam, hogy mi fog történni. Az szerintem a Tominak is ilyen rejtély volt, hogy mi lesz ott azon a versenyen. De amikor az megtörtént, ez a verseny, és tök jól sikerült, meg úgy, ahogy kis gondoltuk, meg ahogy terveztük, utána már nem volt ilyen kérdés bennem se, meg szerintem benne se, hogy azért jó úton járunk. Igen, jó, én biztos, hogy én nem is dobnék rád egy követ sem, mert én úgy kezdtem el a futást, hogy 2023. augusztusában kitaláltam, hogy 23. decemberében lefutom a maratont, és lefutottam, majd 24. júniusában már az UTT 65-ön futottam, tehát, hogy és nincsenek is meg azok az eredmények, mert ugye nincs meg az a stabilitás, az az edzésmunka mögötte, mint hát ami szerintem nálad ez az alapja, igen, az edzésmunka, igen. És ez például én is észrevettem, hogy engem például elvitt ez a türelmetlenség, ez a lendület. Mert amúgy időben szerintem az elég lett volna az a 6 hónap neked is, így felkészülni. Csak valahogy, igen, tehát meg a test azért kell, hogy idomuljon, mert én azért előtte, ugye te tényleg világéletedben, amióta érzi, hogy sportolsz és mozogsz, és főleg a futás, ami egy állóképességi. Én is sportoltam, csak valamikor táncoltam, valamikor 2 évig nem csináltam semmit, stb. Tehát nincs meg az a konzisztencia. És szerintem pont a futás, és főleg az ultrafutás, a konzisztencia az alapja igazából ennek, mert hogyha az ember kiadj egy fél évet mondjuk futásba, hát az nem fél évet kell ledolgozni, hanem szerintem jóval többet. Úgyhogy igen, ez a fajta úgymond határ, hogy kinek mennyi idő után, mert most is például van olyan ismerősöm, aki életében nem futott útrát, de maraton után egyből az UB egyéni,
nagyon kíváncsi vagyok, hogy fogja csinálni. Tehát azért vannak ilyenek, ami tudod, hogy így elsőre azt gondolnám, hogy ez ego, és nem biztos, hogy jó ötlet, és lehet, hogy neki meg egyszerűen ez az útja. Tehát ez egy nagyon érdekes dolog. Ugye nálad azért érződik, hogy szépen a munka az egymásra van építve, Hát és igen, főleg... volt nekem UTT is még közben, 65-ös, 6 Fú, az is egy órásból volt gyilkos verseny. 2, amilyen hosszabb 70 kilométer Uh-huh. környéki, de szerintem inkább a legfontosabbak a hétvégi hosszú futások. Ez Uh-huh. folyamatosan, és ez minden héten mentek. Uh-huh. Tehát szerintem az jelentette a legfontosabb álló képességi felkészülést rá. Uh-huh. És neked amúgy mi a legnehezebb a futásba, ha van ilyen, amivel úgymond úgy bármennyi olyasmi nehézséged van? Én például nekem a frissítés. Tehát, hogy van-e olyan területe a futásnak, ami lehet, hogy most már nem az, de mondjuk régebben az volt. Hát régen a frissítés az nekem is problémás volt, de annak is utána olvastam, tapasztalásokat szereztem, tényleg mindent kipróbáltam saját magamon. Most már elmondhatom azt, hogy szinte, az is 95%-ban azért jól működik. Például Uh-huh. most egy Spartaton semmi problémám nem volt, pedig géllel, izóval mentem végig. Aha. Semmi szilárd. Én nem is szoktam futás közben. Uh-huh. Ez volt, amiben nagyon sokat kellett szerintem magamon is tapasztalni és fejleszteni. Mi lehet? Hát, ez hülyen fog hangzani, de inkább ez hogy ugye az ultrába nem azt a tempót futjuk, amit mondjuk hát nem is az intervall edzésen, de mondjuk egy tempófutásos edzésen, hanem Uh-huh. azért sokkal lassabban kell futnunk. Türelmesnek kell lenni. Főleg a versenyek elején. Szerintem ez a legnehezebb, és ezt nem hiszem, hogy ez csak nekem jelent idézőjelben problémát, most már nem probléma, mert tudom, hogy miért van, és miért nem Uh-huh. szabad gyorsabban. Uh-huh. Igen, hát ez egyértelműen nem csak nálad van ez és ezt igen, nem is feltétlen türelmetlenségnek, ez nem is tapasztalat, de talán egy kicsit a tapasztalattal jön ez, hogy az ember így, ahogy te is mondtad, hogy Hát már igen, egyszer-kétszer érted, valaki átlátod. belebukik ebbe, akkor biztos, hogy rájön, hogy nem szabad elfutni az elejét. Igen. Főleg egy 250 km-es verseny, ahol 150 után jönnek az igazán nehezebb dolgok, Hm. ott meg főleg, és nagyon sok embernél lehetett látni most is, és pártatlanul, hogy hát, pedig valószínűleg tapasztalt futókról beszélünk, Uh-huh. de mégis elvitte őket ez a kezdeti lendület. Hm. Igen, ez egy nehéz, meg ilyen szempontból szerintem, és minden sportban a versenyzés, a versenynap maga, meg az időszak, az egy mindig más. Mert mindig más az idő, mindig más az ember kedve, mindig más az ember gyomra, legalábbis az Igen. enyém. Lehet, hogy neked már van ehhez is egy jó tippet, hogy lehet ezt nagyjából ugyanolyanra betenni a gyomrot, majd a táplálkozás. Talán magamnál igen, tudom, de hogy másnál, Igen, mert ez egy teljesen összetett, tehát hogy nagyon sok a variáció, tehát nagyon sok mindentől függ egy versenynap, és ebbe bele lehet úgymond egy kicsit így zuhanni, hogyha nem úgy sikerül egy verseny. Neked volt olyan versenyed ugye azon a maratonon kívül, ami nem úgy sikerült, vagy annyira nem úgy sikerült, tehát nagyon szignifikánsan másképp sikerült, mint ahogy tervezted? hát a Lupatónál nem azt mondanám, hogy annyira másképp sikerült, hisz második lettem, de ott szerintem elfutottam nagyon az elejét, és a meleg ott fejbe vágott, tehát ott az Uh-huh. utolsó 15 kilométer az nagyon rossz volt. Akkor a mostani UTT-t mondanám, de ott meg inkább gyomor problémám volt. Ott inkább Uh-huh. az volt a nehéz feldolgozni, hogy hát ennél sokkal jobbat tudok, Hmm. de emiatt ez nem működik. Oldalszúrások, stb. Szerintem már Uh-huh. tapasztaltál ilyet. Ott Uh-huh. az volt a lényeg, hogy akkor ezt idézőjelben végig szenvedjük, és Uh-huh. lesz kilométer a lábamba, edzőverseny volt, tehát annyira nem ütött hátba mondjuk a dolog, de Uh-huh. azért nem volt jó, hogy húha, most ez tényleg egy úgymond hosszú edzés, és ezen is már ilyen problémám van, akkor mi lesz majd, ha
Görögországban leszünk, tehát ezt azért fel Mhm. kellett fejbe dolgozni, minél gyorsabban elfelejteni. Aha. És itt a versenyekre így a mentális felkészülés azt arra teszel hangsúlyt, vagy van-e bármilyen módszered, vagy úgy vagy vele, hogy megyünk, futunk, csináltuk az edzést, és akkor sikerülni fog úgy is, ahogy kell. Én teszek nagyon sokat érte, tehát én dolgozok a mentális dolgaimon. Uh-huh. Az biztos, hogy nagyon fontos az, hogy az edzések azok meglegyenek, ezáltal kapok egy olyan önbizalmat, hogy a munkát elvégeztem, amit ugye kiszabtak rám. Tehát az akkor már nem lesz olyan problémám a versenyen, hogy fú, nem tudtam megcsinálni az edzésemet, most akkor emiatt ugye nem fog sikerülni. Emellett meg azért nagyon sok olyan dolgokra próbálok felkészülni, ami mondjuk egy nem várt helyzetek, hogy mik történhetnek, hogy a verseny folyamán rengeteg, egy 200 kilométeres verseny rengeteg olyan dolog történhet, amire esni fog az eső, nem is tudom, kidörzsölődik a lábam, ruhát kell cserélni, Görögországba készülni, hogyha mi van, hogyha jön egy kóborkutya, tehát nagyon sok dologra fel lehet előre készülni, akkor amire nagyon kellett mondjuk felkészülnöm, mert én mindenkitől azt hallottam, hogy nem a fölfelékkel vannak a problémák, hanem lefele kell okosan futnunk, combokra vigyázni, Uh-huh. hogy akkor azt edzésen is, a dombos edzéseimben folyamatosan arra figyelni, és ezáltal ugye felkészítettem magam, hogy a versenyen ugyanezekre a dolgokra kell odafigyelnem. Uh-huh. Amit még szeretek használni, ez főleg inkább az erősebb edzéseimnek a végén, tehát ezért mondjuk ezeket kell mondjuk csinálni, és az utolsó 2-3 ezresnél ez a vizuáció. Uh-huh. Tehát beleképzelem magam azt, hogy most a versenyek az utolsó kilométerénél vagyok, és ezt ebben a tempóban kell csinálnom, akkor mondjuk teszem azt, megnyerem azt a versenyt, és ez ilyen próbálom átélni azokat az élményt, hogy milyen lehet majd ott a versenyen célba érni. Hmm. Nagyon jó. Hát mert szerintem fontos. Én is azt Egy... gondolom, hogy ez szerintem ha fel lehetne osztani mondjuk egy versenyre való felkészülést, a futás részére adnék mondjuk egy 40%-ot, egy olyan 30-at, hogy a frissítésed az a rendben legyen, és a másik 30-at az biztos, hogy a mentális Hmm. felkészülés. Hmm. Hmm. Igen, szerintem ez jó. Nekem csak azért lenne több most a frissítés, mert az a rossz. Hát igen. És De mindig arra kell nagyobb hangsúlyt feltetni, amiben úgy érezzük, hogy le vagyunk maradva uh-huh. magunkhoz képest. Uh-huh. Igen, és tényleg te ezt úgymond ez a hasonlítgatás, mert azért te eléggé eredményközpontú futsz, ami szerintem egyáltalán ugye nincs ezzel semmi probléma vagy ilyesmi, viszont ugye ennek lehetnek árnyoldalai, hogy mondjuk az ember nagyon hasonlítgatja magát másokhoz, hogy nézi, hogy az a futó hogy teljesítette azt a versenyt, amire mondjuk készülsz. Ezeket tudod így kordában tartani így az elmédbe, vagy hogy vagy ezzel az eredményközpontúság, de végül is mégis magaddal versenyzel, és nem Igen, ez más. pont jól mondod, hogy ennek szerintem mind a kettőnek kell lenni az emberbe. Tehát kell annak is lenni, hogy saját magadnál jobb akarja lenni. Szerintem ez az alap. Nekem minden versenyre megvan egy kitűzött időbeli célom. Általában azért van ABC, Uh-huh. hogyha bármi is közben jön, akkor legyen még mindig egy kapaszkodóm, ami Uh-huh. motivál, hogy mégse az legyen, hogy sétálgatok például, hanem akkor küzdök a B célomért, hogyha mondjuk egy kicsit is fáj a hasam, Uh-huh. vagy mondjuk eső jön, és állandóan öltözgetni kell, mint például most a Spartatlonon. Az, hogy máshoz persze szeretne az ember minél előbb végezni, de azért a realitások talaján is kell lenni. Tehát mondjuk, hogyha Tomi vagy a Fotis indul a Spartatlonon, akkor az ember nem gondolhatja azt, hogy az első helyén leszel majd úgymond harcba, de mondjuk egy utóbbi időkben visszanézett top 10-es eredmények, 15-ös, 20-as, teljesen mindegy, ki hol gondolja ugye az egyéni eredményét, akkor már el lehet gondolkodni egy eredménybeli helyezésen is.
Én Uh-huh. általában mind a kettőt ugye felszoktam magamnak ugye egy célként ugye tűzni most is, ugye ezért sem mondom azt, hogy teljesen elégedett vagyok ezzel a Spartatlonnal, mert az előzetes AC-jaim nem teljesültek. Uh-huh. Hm. Na hát akkor kicsit menjünk rá így a Spártatlonra, mert szerint ugye ez egy, főleg én még csak 2 éve futók, tehát egy főleg kezdőfutónak, meg nagyon sok futónak, ez ugye ez egy eszméletlen teljesítmény a Spártatlonon az, amit csináltál, és most ugye mondod, hogy ugye nem vagy úgy van vele megelégedve a saját teljesítményeddel. Ez amúgy okoz csalódást? Csalódásérzést benned? Én azt mondom, hogy talán az első pár napban egy kicsit igen, Aha. és amikor ugye leülepedett ez minden bennem, és végig gondoltam mindent, most abszolút büszke vagyok magamra, tehát nem Uh-huh. sokszor történik ilyen meg, de itt most igen. Szerintem, hát, talán is csak azt tudom mondani, hogy mivel nem értem el a célomat, emiatt egy pici kis csalódottság van, de ugye ez átfordult ott szerintem az a pár nap után egy motivációvá. Uh-huh. Ez igen, és hogy tudom jó, hogy ennél jobbat tudok. Én most nem fogom a körülményekre, mert most jó, elment az öltözgetésekkel pár percek. Nem biztos, hogy ott ez lenne ami javítanom kell, hogy legközelebb ez jobban sikerüljön, hanem hát még valószínűleg bizonyos dolgokra több hangsúlyt kell fektetni a felkészülésbe. Uh-huh. És mik ezek a dolgok? Milyen tanulságokat vontál le amúgy így a Spártatlon után? Én most tényleg azt gondolom a mostani verseny alapján, hogy egy icipicit mehettem volna gyorsabban az elején. Uh-huh. Az biztos, hogy már így is elég sokat készültünk a dombos edzésekkel, de még azt gondolom, hogy még mindig nem volt elég ahhoz, hogy az én célomat elérjem. Tehát lehet, hogy emiatt is a célom egy kicsit túllőtt volt, mint ami az akkori tudásom engedett. Úgyhogy szerintem arra sokkal több hangsúlyt kell fektetni, meg szerintem még több erősítést kell. Uh-huh. Hogy tényleg főleg a felfelé futásoknál azt minél jobban meg tudja futni az ember, az szerintem muszáj. Uh-huh. És milyen keresztedzéseket szoktál csinálni? Hát azért elég sokat biciklizek, ez mondjuk télen görgőzéssel talán helyettesíteni tudom az utcai biciklizést, erősítéseket azért csinálunk, de mint mondottam, ez kevés. Tehát ennél többet is kell, illetve heti minimum egyszer jogázok. Uh-huh. Szeretnék többet is, csak nem mindig fér bele az időben. De Igen. rá kell vennem magam, mert az is erősít, nyújtásban is jó, mentálisan is azért az ember segít. Úgyhogy hát ezeket mindenféleképpen kell. Uh-huh. És itt az erősítés alatt itt otthoni erősítés, vagy funkcionális teremben mondjuk edzés, tehát mi az erősítés? Hát télen ugye nekünk vannak közös edzéseink, ott szoktunk együttesen erősítő edzéseket csinálni. Hát általában itthon szoktam saját testsúlyost, főleg ilyen korizomerősítésre rámenni. Ugye azzal is időt spórolok, hogy nem kell A-ból B-be elmennem, hanem itthon szépen leterítem a kis szőnyegemet, és akkor így csinálom. Viszont ennek sokkal többet kell. Illetve még ugye szerintem a lábedzésekre is, a combokat sokkal jobban meg kell erősíteni, mert hát ez megeszik a combot. Tehát ez az állandó felle, és nagyon sokáig nem vesz észre az ember. Tehát annyit látsz csak, hogy lassabban megyek. Miért megyek 5:40, amikor 5:30-ba kéne mennem? Ja, hát utólag kiderül, hogy kilométerenként az emelkedett, csak olyan kis súnyi módon, hogy észre se veszi az ember. Igen, azok a legrosszabbak, igen, mert egy jó idő után veszi észre csak az ember, hogy amúgy fölfele megy. Igen. Igen, ez nekem is a comb meg a farizom, ez a kettő, amit érzek, hogy egyértelműen még nagyon, nagyon brutálisan, mert hogyha a csípő ugye nincsen jól megtartva, akkor és szétesik a futótechnika. Igen, és minél többet fut az ember, vagy minél gyorsabban, az muszáj, hogy erős legyen.
hiszen Igen. azok tartanak mindent. Igen. Igen. És ezt bevallom, hogy ebben is, tehát én még nagyon az út elején járok így a futásnál, tehát én is így egyre jobban, hónapról hónapra egyre jobban látom azt, hogy úristen, még mennyi munka van. Hát igen, és az Ezzel. ember sokszor a saját kárán tanulja ezt meg. Pedig a példák ott vannak előttünk, csak addig ugye nem veszük komolyan, amíg rajtunk nem látszódnak ezek a idézős problémák. Igen, igen. Hát igen, én is ilyen vagyok, hogyha megtapasztalom, addig is meghallom és felfogom, amit mondanak, csak egyszerűen, amíg nincs mögötte az a tapasztalás, hogy a saját bőrömön az a fájdalom, az a valami nem érkezett meg, és nem tudtam megélni, addig nem tudok annyira mit kezdeni az információval. Ezen is majd kéne valahogy javítani, hogy azért még jobban pedig sokkal jobban figyelek már így is arra, amit mondanak az edzők, meg a Hát ez egy tapasztaltabb tipikusan futók. időkérdése, hogy szép lassan be fogjuk úgyis építeni. Aki fejlődni akar és jobb lenni, az úgyis be fogja építeni. Ez így van. Melyikre voltam úgy nehezebb felkészülni, az UB egyénire, vagy a spártatlanra? Hát, hát biztos, hogy a Spartatlont mondanám, de azt nem mondom, hogy az UB-ra nem. Nem Uh-huh. volt még 200 kilométeres versenyem. Szakaszokban már ugye azért is könnyebb az UB számomra, mert magyar vagyok, itthon vagyunk, szinte ismertem az egész útvonalat. Tehát ez egy könnyebbség volt. Uh-huh. Viszont 200 km fölött itt még nem futottam, emiatt nehezebb volt. A Spártatlon meg egy teljesen, az egy igazán egy komfortzónából kilépés volt. Azban nem volt kétségem az UB és a felkészülés után, hogy ezt le tudom futni szintidő alatt, tehát ez nem volt kérdés. Az, hogy ott majd milyen nehézségek várnak, inkább ez volt ilyen kérdéses számomra. Szerintem ezt tette, az összetettsége tette nehezebbé. Uh-huh. Hm. Mert ugye az Igen. UB-ban szinte minimális szint van, az is maximum a végén van egy kicsit. Tényleg az, hogy ismerjük a tájat, ez megint egy könnyebbség. Biciklis kísérő, megint egy könnyebbség. Ja, igen, mert a spártatlanon ott nincs, ott csak a pontokon Ott is bizonyos lehet. pontokon, igen, Uh-huh. igen. Ott sem minden ponton, hanem egy megadott pontokon lehet. És Uh-huh. megadott személy segíthet csak. Uh-huh. Igen, és hogyha jól tudom, ott azt azért elég szigorúan, tehát ilyen büntetőpontokat is adnak, tehát hogy Igen, igen, ott igen. az tényleg az ember nagy részben teljesen egyedül van ebben az Hát főleg egész. ugye az elején, a 80 kilométerig egyszer találkoztunk. Hm. Ott azért nehezebb, magammal kellett vinni a frissítésem egy részét. Lehetett volna előre is küldeni, de az is macerás lett volna egy kis Uh-huh. csomagból. Úgyhogy inkább magammal vittem futó mellénybe, amit én Uh-huh. megint nem szeretek, tehát én nem szeretek abba Uh-huh. futni. Hát itt muszáj volt. Aha. De és arra előre készültél is, erre is például, hogy tudtad, hogy az elején, tehát azért vetted föl mondjuk edzésem mellé, csak azért, mert szokni kell. Nem Így szeretem, de van, így muszáj van. ezt csinálni. Így van, ugyanúgy a frissítéssel együtt én úgy Aha. csináltam. Tehát próbáltad Minden teljesen hétvégé hosszú, megprodukálni. így van, így van. Uh-huh. Hát igen, ez a fajta tudatosság szerintem az, amivel jó eredményeket lehet elérni, ahogy mondtad is, hogy felkészülsz egy csomó mindenre, hogy mi történhet, Hát igen, akár a ne is. ott legyen mondjuk meglepetés Igen, ez a dolog. igen. És amúgy te a fájdalommal hogy vagy? Mert azért az ultrafutásnál szerintem a fájdalmat, vagyis hát lehet, hogy ahol én járok, ezt innen mondom, hogy annyira nem lehet úgy kizárni, hogy mindenképpen lesz Hát, fájdalom. Mert azért a test ha az nincs, az akkor nagyon jó, ultrafutásnál, nagyon szerencsés valaki, de nem hiszem, hogy ilyen lenne. Én nem hallottam. tehát azért gondolom én is, hogy ezzel te hogy vagy ezzel a fájdalom szóval, meg az érzéssel, meg ezzel az egésszel, mert ugye, hogyha az emberen ez eluralkodik, a fájdalom úgymond, és arra fókuszál, akkor az egy nagyon nehéz verseny lesz. Te ezt hogy kezeled így fejben, meg így egyáltalán? Hát én azt próbálom tudatosítani, hogy jönni fog, hogy mikor Uh-huh. az egy jó kérdés, meddig tart az megint egy másik kérdés, de el fog múlni. Uh-huh. Tehát folyamatosan azt kell, vagy legalábbis én ezt próbálom magamba, hogy
jó, most fáj, ez van fája, majd el fog múlni, és el fog múlni, próbálok más dolgokra koncentrálni. Azt nem is tudom, és pártatlan is biztos, hogy volt, hogy combok azok fájtak persze, de akkor nézegettem a környéket, mik vannak. Éjszaka ott jobban lehetett arra koncentrálni, hogy jeleket keresni, hogy merre kell futnunk. Uh-huh. Utána, amikor esett, akkor meg már a pocsolyákra kellett inkább. Tehát mindig másra próbálom elterelni a gondolataimat, és amúgy nagyon érdekes, hogy amúgy tényleg elmúlik. De lehet, hogy többször előjön, tehát hogy egyszer itt fáj, egyszer ott fáj, volt lábujjam fájt, utána a combom, tehát így általában így mozog az emberbe a fájdalom, de elmúlik. Uh-huh. Igen, és így, ahogy mondod, hogy nem adsz neki erőt, úgy mond, hogy nem fókuszálsz rá, hogy van, elfogadja az ember, és akkor szerintem az a legfontosabb, hogy ezeket mert ez is egy olyan körülmény, amit nem tudsz változtatni. Hát meg tudsz, hogyha félreállsz is, de akkor is fájni fog, ha abba hagyod a versenyt, de akkor még utána majd a másnap a szíved is fájni fog, meg fél évig gyötörni fog, tehát el kell azt is dönteni, hogy melyik a fontosabb neked, az, hogy most fél évig összetörve legyél, mert tényleg erre készült évekig, és nem sikerült a saját úgymond butaságod miatt, vagy egy kicsit ez pirod, és el fog múlni. Másmilyen fájdalom lesz utána már. Az a boldogabb fájdalom, amikor beértél. Uh-huh. Igen, az az igazi, jól eső ultrás fáradtság. Igen, az a robotzsarus mozgás, igen. Igen. Most egy kicsit így rátérnék így a táplálkozásra, mert szerintem ténylegesen az egy eszméletlenül fontos, és nem csak úgy a frissítés miatt, hanem ahogy említetted is, még a regeneráció miatt is igazából nagyon fontos. Tehát, hogy mi az, amit változtattál így a táplálkozásodon az elmúlt években? Mi az, ami neked működött, és érzed, hogy egyértelműen ezt jó, hogy ez a váltás megtörtént? Hát az biztos, hogy először is a folyadék bevitel, szerintem az egyik legfontosabb. Nem is azt mondom, hogy rengeteg, tehát el lehet túlozni azt is, de hogy az a mennyiségű, és ezt vízről beszélek leginkább, hogy az meglegyen. Ami még szerintem nagyon fontos, hogy van azért nekem is itt problémám, mert szeretem a sört. Tehát az egy nehezebb dolog, hogy arra odafigyelni, nem is mindig sikerült, hogy nem álltatom ezen magam, tehát lehet továbbra is javítani a dolgokon. Tehát a folyadékbevétel az nagyon fontos. Ugye az edzések után ezt mindenki mondja, az elektrolit háztartásunk ugye lecsökken, arra érdemes odafigyelni, hogy az edzések után az minél inkább gyorsabban pótoljuk. Ugye aki meg edzés közben, tehát hosszabb edzés közben se nagyon frissít, akkor annak meg még inkább erre figyelnie kellene. Uh-huh. Nekem nagyon fontos az, hogy ami már egy óránál hosszabb edzés, ott a frissítésem is legyen azért. Tehát az már megint segíteni fogja a regenerációmat, hogyha edzés közben is frissítek megfelelően, ugye. És hasonlóan úgy, mint mondjuk a versenyen. Uh-huh. Ezáltal a versenyen se lesz olyan akkora újdonsága a testemnek, hogy gélt kap például, vagy egy sótabletta jön. Akkor nagyon fontos szerintem, meg amit figyelek, hogy megfelelő reggeli. Uh-huh. Kivétel talán az nálam, hogyha délelőtt inkább reggel csinálom meg az edzésemet, akkor semmi. Tehát én 4 óra megyek el edzeni. Akkor is, hogyha hosszú futás van, tehát mondjuk 3-4 órás edzés, akkor is éjgyomor, és akkor a frissítéssel. Így van. Aha. Hát, hogyha rendesen ugye táplálkozunk, akkor éjszaka feltöltődik a raktárjaink. Maximum annyit lehet, hogy 1-1,5 órával a felkelés után, ugye ha elindulok, akkor mondjuk már előtte kis izót iszok, hogy mégis azért amennyi ott 1,5 órát elment szénhidrát, azt azért pótoljam, és akkor szinte teli raktárakkal elindulok, és ugyanúgy én azt a bevált 20 percenkénti frissítésemet csinálom a hosszú futás alatt, utána pedig visszatöltök egy olyan étkezéssel, ami teljes értékű, nem feldolgozott élelmiszerekben, hanem minél inkább
természetes alapanyagokból készült. Jó Uh-huh. szénhidrát, fehérje gazdag, legyen azért benne nagyon sok zöldség is, a gyulladás csökkentések miatt ez nagyon fontos. Úgyhogy ez, meg ugye attól függ, hogy vannak az edzésem, ott az étkezésekre nagyon kell figyelnem. Uh-huh. Nem szeretném azt, hogy mondjuk így is előfordulhat, mert futósnál ugye minden felrázkódik, hogy gyomor gond van mondjuk edzésen, de hát ez bele jár, mert egyik nap ilyen pacba vagyunk, másnap olyanba, de nagyjából azért lehet rá készülni, hogy nem egy pacalpörkötet eszik az ember mondjuk ebédre, hogyha kettőkor kimegy futni például. Uh-huh. Ez az, amikre úgymond jobban figyelek. Hát igen, meg az a tényleg, hogy a feldolgozott élelmiszereket megpróbáltam minél jobban kiszorítani az étkezésemből, illetve még, ami még szerintem sokat számított, hogy nem vagyok egy olyan nagyon édes szájú, de Uh-huh. még kevesebbet próbálok cukrot. Aha. Tehát nem azt mondom, hogy azért amikor mondjuk egy nagy versenynek a végéhez érünk, utána a szervezet azért a habzsolás előjön, kevesebb kilométereket futunk, ott biztos, hogy azért jobban is elengedi az ember magát, egy kicsit kikapcsol, de azért próbálom azt, hogy azért ne legyen ez olyan, hogy mondjuk 8 tábla csokit megeszek utána, mert nem is jó, tehát nem jó a szervezetemnek se, meg hát szerintem nagyon sok energiát elpazarolunk arra, hogy ezeket a rossz dolgokat feldolgozza a szervezetünk, inkább kitisztítsa belőlünk, úgymond. Uh-huh. Hm. Igen, és amúgy akkor, ha jól vettem ki, az te húst eszel, tehát, hogy... Igen, igen. Megtartom ugye... a mértéket, tehát nem olyan nagyon nagy mennyiségben, de igen, igen. Uh-huh. Én szeretem amúgy, tehát nincsen vele semmi problémám, se etikai szempontból, se alapból se, de inkább a mérték szerintem az egy nagyon fontos, hogy mértékletesen együnk mindenből. Változatos legyen, színes legyen a viszonylag. Tehát én az utóbbi években, amit régen nem gondoltam volna, hogy mindenfajta zöldséget megeszek. Régen csak paradicsom, paprika, talán uborka. Ugyanúgy most meg mindent is. Igen, az nagyon fontos. Én ugye nem eszek húst, ez egy nem régi dolgom, ez egy 7 hónapja, meg úgy tudom, hogy Erős Tibi se eszik például, akkor Lubici, tehát egy elég sok ultrafutó, meg külföldieket is. Én ugye nem vegán, csak vega étkezésen vagyok, de hogy a regeneráció miatt kezdtem el, mert azt olvastam többektől is, meg hallottam, hogy a regenerációs időt egyszerűen, hogyha az ember nem eszik húst, mivel a húst ugye a legnehezebb lebontania a szervezetnek, ezért a regeneráció képességet így lehet boostolni, és amúgy azt kell, hogy mondjam, hogy ténylegesen érzem is Hát meg ugye a másik oldalra a zöldséggyümölcsök, meg ugye, hogy a zöldséggyümölcsökkel pedig a gyulladásaidat tudod csökkenteni. Hát az is ugye segíti a regenerációt, mert az edzésektől, versenyektől azért nagyon sok gyulladás keletkezik a szervezetünkbe. Úgy. Amikor, tehát azt mondtad, hogy ugye a 20 perces alapú frissítést csinálod, az azt jelenti, hogyha mondjuk van egy másfél órás edzésed, már ott is az első 20 percnél már elkezdesz frissíteni. Igen, ugye egy óránál rövidebb edzéseknél maximum nyáron víz, tehát másra nincs szükségem. Ugye vannak a hosszabb távok, ott rendesen 20 percenkénti frissítés, és a kettő között itt ugye változó lehet. Lehet mondjuk tényleg, ami másfél óra alatt vége van, valami mondjuk hosszabb intervall edzés, 2 óra, 2,5 óra. Itt azért már improvizálni kell a dolgokat, itt attól is függ, hogy mondjuk tél van, nyár van, számomra ez is egy kicsit változtatja a dolgokat, de nagyjából, ami közelebb áll az 1 órához, ott azért nem tartom meg a 20 perces frissítéseket, mert szerintem nincs rá szükség. Ami viszont már a 2 órát közelíti, vagy hosszabb, ott már érdemesebb megtalálom, és próbálom úgy is csinálni. Igen, és ezt gondolom azért is van, hogy az utána lévő regeneráció idő is rövidüljön, meg akkor a teher, vagy... Hát igen, az edzés is segíti, tehát... Igen.
Hát és hogyha mondjuk ilyen 4-5 órás edzésed van, gondolom vannak Van, olyanok, igen, igen. hogy olyankor hogy oldod meg a frissítést? Mert ugye, hogy nem szeretsz mondjuk mellénybe futni, van egy 5 órás edzés, akkor ez így hogy oldódik meg a frissítés? Mert ugye mondtad, hogy izó, általában izó alapú, meg víz, tehát hogy azért az viszont súly is, meg hát azért sok kulacsról beszélünk akkor, vagy ilyesmi, tehát hogy azért ez nem egy egyszerű Igen, történet ezt ugye ha megoldani. síkon van mondjuk edzésem, akkor általában ez hülye fog hangzani, de autóval kiállok, az autóba be van a frissítésem, és körözök. Aha. És akkor így tök jó meg tudom oldani. Vagy például, Uh-huh. hogyha a Puskásnál vagyok, akkor ott le tudom ugye rakni a kis kéjemet, kulacsaimat, víz van ott, tehát ott megoldott ez a dolog. Uh-huh. Mondjuk az emelkedős edzések az meg kicsit izgalmasabb. Ha mondjuk a Gellért hegynél megyek föl le, ott megint meg tudom ezt az autós frissítést oldani, viszont egy 3-as határhegynél már egy kicsit nehezebb, mert ott ugye míg lemegyek és visszamegyek, az körülbelül hát egy óra, nagyjából ez a 11-12 kilométer. Ott is annyi úgymond segítség van, hogy az út közepén van egy kék kút, tehát abból vizet tudok nyerni, viszont azért az izót vinnem kell magammal. Hát ez igen, vagy mellény, vagy kézbe fogom, tehát más opcióm sajnos nincsen rá. Ez amúgy nem is volt annyira így probléma, hogy ezt sokszor le kellett idézőbe gyakorolnom, mert pártatlanon is kerültem olyan helyzetbe, hogy az esőnél annyira szétállott a mellényem, és hogy már azt leadtam, és inkább mind a két kezembe két-két kulacsal futottam, nem is tudom, 10-20 kilométereket. Tehát, és nem volt úgymond furcsa számomra, hanem megszokott volt. Nem zavart. Ugye én is általában egy kulacsal minimum futok a kezembe, az mindig úgy van. Mert igen, így, hogy mondod, így most nekem is egyre úgymond könnyebb így ezt megoldani, hogyha az ember körpályán fut, vagy tehát csak ugye sokan egyből azt teszik föl nekem a kérdés, hogy normális vagyok-e, igen, unalmas. hogy futok 2-3 órákat így körbe-körbe. Tény és való, hogy nem a legélvezetesebb úgymond, vagy nem tudsz annyira a tájra figyelni, vagy nem tudom, ilyesmi, de szerencsére nekem ezzel a fajta monotonitással nincsen problémám. Én nem hallgatok zenét se például a futásaim 90%-ánál, most rászoktam a hangos könyvekre, zenét azt még mindig nem, de most így valami tudásvágy így előbújt bennem, és akkor hangos könyv. Te amúgy hogy vagy ezzel, hogy hallgat zenét, nem hallgat zenét, mert ugye vannak így sportolók, akik így azt mondják, hogy egyértelmű, tehát el se tudja képzelni, valakinek meg eszébe se jut. Hát úgy vagyok vele, hogy van, amikor zenét hallgatok, van, amikor podcastet, ritkán van az, hogy nem hallgatok semmit, de Spartathlon miatt muszáj volt olyan edzéseket is csinálni, hogy nem hallgattam, mert ott nem lehet. Tehát fel kellett arra is idézőbe készülni. Tehát visszatérve a körpályás edzésekre, én még azért szeretem, hát inkább a funkciója jó, hogy főleg ha úgy tudom ezt csinálni, ezt a körpályást, hogy nincsen lámpa mondjuk itt. Mert Pesten azért, hogyha A-ból B-be meg visszafutnék, hát ott nagyon sokszor meg kellene állni, és az ritmusból is nem lesz olyan az edzés, mint ami ennek idézőben kellene lenni, mert egy versenyen se állok meg a lámpánál, tehát ugyanazt kéne ugye nekem gyakorolnom edzésen is, ami majd a versenyen lesz. De ezért inkább vagy a stadion körül futok, most ha az 50 km, 50, biztos sokan hülyének néznek emiatt, ez van, de tudom jól, hogy ezt miért csinálom. Igen, amúgy én Zuglóban laktam, nemrég jöttem el onnan, én sokszor futottam én is ott, és mindig figyeltem, de mindig máskor futottál, mint én, pedig esküszöm próbáltam összefutni veled, de mert én ott úgy csináltam meg azt, hogy mind a két rekordtános pályára is befutok, és úgy már majdnem 2 kilométerről beszélünk, és akkor már nem annyira úgymond unalmas, mert én is ott sokat futottam azon a szakaszon, mert tényleg, hogyha főleg az ember Pesten lakik, akkor én is tehát mindig idegesített, hogy meg kellett állni a lámpánál, vagy akkor
elfutok arra, majd visszafordulok, és közben nézem a lámpát, hogy Igen. át tudok-e futni, és kivesz az edzés, nem az edzésre figyelek, hanem ezekre a dolgokra, és azt vettem észre, hogy ez engem zavar, hogy nem tudok teljesen az edzésre koncentrálni, hanem ilyen Igen, hülyeségekkel kell megakasztjuk az edzést, foglalkozni. igen. Meg Úgyhogy, hát most, úgyhogy aki igen, ultrafutónak készül, annak monotonitást tűrnie kell. Fájdalmat ez, tűrnie kell. Tehát igen, vannak olyan dolgok, nem amiken szeretünk, de egyszerűen, mégis muszáj. igen, mert vele jár, az úttal jár, ez így van. És neked amúgy melyik volt a legnagyobb tanulság így eddig a 5-6 év alatt, amióta futsz, így a futással kapcsolatban? Hát talán az, hogy ha van olyan célom, akkor képes vagyok nagyon sok mindenen változtatni. És változni. És tenni érte. Igen, tehát a megfelelő cél. Mert ugye ez a célkitűzés dolog is egy nagyon érdekes, mert hogyha túlságosan mondjuk nagy célt tűzünk ki magunk elé, akkor az akár tud még demotiválni is. Hát hogyha... reálisan kell gondolkodnunk, meg olyan emberekkel kell körülvenni magunkat, akik rávilágítanak, hogy ez most reális, vagy nem reális. Ha esetleg te mondjuk még ezt nem éreznéd. Volt már olyan, amit a Bódis Tomi visszadobott mondjuk ötletedet, hogy mondjuk ilyen verseny, vagy ilyen táv, vagy még nem volt ilyen? Hogy... úgyhogy ezek szerint jól lövöm be a célokat. Igen, azért kér, mert az Igen. embernek úgymond az edzője ilyen Persze. szempontból ez egy nagyon jó tükör, mert ő nagyon sok adatot lát meg mindent, hogy hogyan működik. És most van olyan cél, amit így elmondhatsz, vagy el szeretnél mondani, hogy mi a Spártatlan után így most a következő? Hát ugye azért nehéz, mert nagyon sok versenyről még nincs hír jövő évről. Mert ha jól tudom, elvileg jövőre kéne megrendezni a 24 órás Európa-bajnokságot, de egyelőre én még nem tudom, hogy lett olyan város, ország, aki ezt megrendezné, tehát nincs hivatalos megerősítés, hogy mikor és hol rendeznék meg. Ha ez kiderülne, akkor az biztos egy motiváló, egy nagy cél lenne, tehát egy válogatott mezbe futni, az mindenféleképpen. Kiskoromban is ez volt az egyik célom, csak az a fociba volt. Így lehet, hogy el tudnám érni másik sportágba. Ha ez mondjuk nem fog megtörténni a következő évben, akkor pedig hát elsőképpen az UB-n mindenféleképpen szeretnék javítani. Ott se értem el azt a célomat, amit idén szerettem volna, úgyhogy az lenne az első. Illetve ugye beszéltünk a Spártatlanról is, hogy hát ott se értem el a célomat, tehát az is lehetne egy következő. Az is. Tehát akkor most ilyen távemelésben, mint mondjuk egy UB dupla kör, vagy valami ilyesmi, az nem, most még nem, semmi esetre se. Jelenleg nem. Így is elég örültségek ezek a dolgok. Hát még most egyelőre nem gondolom azt, hogy nekem ezt tetőznöm kellene. Inkább előtte megpróbálnám ezt minél jobban kimaxolni. De szerintem ez tök jó. Ez most már azt nem merem kimondani, amit régebben, hogy ilyet biztos, hogy soha többé, mert nem szabad. Jelenleg azt gondolom, hogy ez nem mostani cél lenne. És amúgy 12 órás és 24 órás versenyen indultál már, vagy a 6 órás után ugye a 100 mérföld volt és az UB, tehát akkor így, még mondod, ez igen. a két klasszikus, akkor ez még hivatalos versenyen még nem volt egyik sem. Nem, Az a baj, hogy a 12 órás nagyon így ezekben a felkészülésekben nem is illik bele. Az túl nagy terhelés lenne ahhoz, hogy normálisan tudjuk az edzést folytatni a nagyobb versenyig. Hát a 24 órás meg ugye hát most egy Európa-bajnokság, vagy ahhoz kvalifikáló verseny, az mindenféleképpen is egy cél között szerepel. Hogy mikor az megint egy másik, az ugye adja majd magát, hogy lesznek a versenyek. Tök jó. Meg azért jó azt látni, meghallani, hogy
hogy nincs egyből az, mert az elején érti az ember, hogy ezt az éjséget, hogy növeli a távot, meg ezeket, de most ugye látszik nálad, hogy oké, ez most egy tök jó mennyiség, és akkor ezen lehet javítani, és ebbe is még ugye sok munka van, amit bele lehet Hát tenni, és lehet bőven, javítani. bőven, igen, igen. Hát már Hm. most csak a két nagyobb versenyem között is látom, hogy plusz befektetett munkával mekkora javulást tudtam elérni. És ez nem csak most a versenyen derült ki, hanem inkább a verseny utáni regeneráció szerintem az engem annyira meglepett, hogy még máig nem értem ezt a dolgot. Hogy az UB Hm. után, 3 hét után is még mindenem fájt. Jó, van, amennyit az ember ugye hozzászokik ezekhez a nagy terelésekhez, de hogy most de egy hét után már viszonylag úgy tudtam futni, hogy nem volt fájdalmam. Jó, nem 30 kilométereket, hanem mondjuk egy 8-10 kilométert, de Mhm. mindenféle fájdalom nélkül. Hm. Ami egy annyira tök jó érzés volt. Mhm. Majdnem jobb érzés volt, mint Spartára szinte befutni szerintem. Nem, jó, ezeket túlzok egy kicsit, de amúgy tényleg. Tényleg ott az milyen érzés volt, amikor odaértél a szoborhoz? Hát kicsit visszább mennék egy pár kilométert. Az utolsó, hát talán ezért, ha jól emlékszem, mert azért nagyon sok minden így nem ragadt meg a fejembe, de talán olyan 225 kilométer körül volt az utolsó 2-3 kilométeres kisemelkedő, igen, a hegyhez képest kisemelkedő, és utána nagyjából szinte lejtett végig Spártáig az út. Az úgy Uh-huh. elég jó lejtés, és akkor azért akkor is már egész jól esett az eső. Ott döntöttem el, hogy most már a combokra nem figyelünk, hát Uh-huh. minél hamarabb, hát be akartam érni minél hamarabb, és akkor megindultam azért, szerintem a szívem meg mindenem vitt arra lefele, és szerintem ott egy ilyen, tényleg hát biztos, hogy flow érzésbe kerültem, tehát ott mentem lefele, mind akit kergetnek. Volt, hogy több futót megelőztem, és nem is értették, hogy mi történt velem, de tényleg ilyen 5.05-5.10-es tempóban Hmm. könnyedén tudtam ott lefele menni, frissítőpontokon csak integettem, hogy hello, mentem tovább, és az egy nagyon, tök jó érzés volt. Hmm. Ahogy közeledtem, meg szerintem ez még jobban úgy eluralkodott az ember. Utána jöttek tényleg ezek mindenki is mondta, hogy az érzések, végig gondoltam, hogy az utóbbi években, hogy ez hogy jutottam ide, kik segítettek, kik vannak most ott mellettem, kik várnak majd, amikor beérek otthonról, akik követnek folyamatosan, vagy egész éjjel mondjuk fenn voltak, és idézőben szurkoltak, hogy várták, hogy velem mi történik, híreket esetleg, és akkor egyszer csak ugyan beértem, de az utolsó 5 kilométer azért az hosszú volt, azok a egyenes, hosszú utca, mint hogyha a Balatonnál déli parton mennél, igaz, már itt nem sötét volt, de esőben ott soha véget nem érő volt. És akkor egy teljes megkönnyebbülés, amikor már az utolsó chipszalánál átment ott az ember, és akkor az tényleg egy olyan boldogság, hogy nem lehet leírni, tehát azt át kell érni. Hmm. Nagyon jó. Meg így, ahogy mesélted is, így érződött maga a flow-nak egy kicsit a része, mert úgy teljesen másképp beszéltél erről ebben az 1-2 percben, úgy át is szellemültél egy kicsit, mert hogy Igen. azt Volt közben gondolom. is, voltak ilyen szerintem közelflós élmények. És mit üzennél annak az embernek, aki mondjuk most kezd el már ultrázik, de még az elején van, mi az, amit vagy nem is feltétlen ultrázni, aki így a futást is úgy gondolja, hogy egy kicsit elkezdi ezt komolyabban csinálni, ezt az egészet. Nekik mit üzennél? Hát azt mindenféleképpen, hogy fokozatosan haladjanak. Az biztos szerintem, hogyha megtesznek érte mindent, akkor igenis legyen önbizalmuk. Higgyék el, hogy nagy dolgokat képesek vagyunk elérni. Lehet, hogy nekem is azért az A céljaim nem sikerültek, mert azokban a pillanatokban nem hittem el, hogy igazán hogy képes vagyok rá. Meglátjuk a következő versenyeken, hogy ezen egy kicsit tudok állítani, akkor mi történik, de szerintem mindenféleképpen egy egészséges önbizalom
azt ki kell építeni, és szerintem mivel ultrázás, igenis a mentálisan felkészülésre szerintem nagyon nagy hangsúly. Meg amikről beszéltünk, tehát a táplálkozás az nem is csak a futásra vonatkozik, hanem az egész életünkre. Uh-huh. Az egészséges táplálkozás az nagyon fontos. És még tudnám amúgy nagyon sorolni. Igen, ezek szerintem a legfontosabbak. Meg hát úgyis a tapasztalattal tehát hogy ahogy mennek a versenyek, az edzések, az idő, ahogy telik, egyszerűen nem lehet kikerülni. Amikor az ember cselekszik, akkor nem tudja kikerülni azt, hogy történjenek vele dolgok, amiket megtapasztal, és abból megtanul. És szerintem ennek az egész ultrafutásnak ez az egyik legnagyobb szépsége, legalábbis az én meglátásom szerint, hogy eszméletlen sokat formál rajtunk, mint emberként is, hogy hogyan állunk hozzá az élethez, és nagyon mindenhez. Sok mindent megtanulunk magunkról, igen. Mert ugye nagyon sokat úgymond saját magunkkal töltjük az időt. Igen. És azért főleg itt visszatérve a spártatlóra, szerintem mondhatom mindenkinek a nevébe, amikor lejött a sötétség az este, és nem tudom, hogy mások milyen csoportokba futottak, én nagyon sokat voltam egyedül. Uh-huh. Világ másik oldalán, sötétbe, azt sem tudom, hol vagyok, merre megyek, jó fele megyek, és ott nagyon sok mindent átgondol az ember. Az eddigi útját, jó helyen vagyok, jó fele tartok el, stb. De hát úgyis majd, aki elradja a fejét, majd úgyis meg fogja ezt tapasztalni. Izgalmas, igen, azt meg kell hagyni szerintem. És valószínűleg ez emiatt szippantja be az embereket. Uh-huh. Nem gondolnám azt, hogy mindenki a fájdalomért szeret futni. Lehet, hogy van olyan is, de... Igen, de ez például olyan, amit úgy nem nagyon tudsz máshogy reprodukálni. Tehát ezt nem tudod másképpen megélni. Mert vannak dolgok, amiket az ember, ha így csinál, úgy csinál, akkor is meg tudja élni. Ebben az egész ultrafutásban, ezekben az élményekben van egy olyan része, hogy nem tudod sehogy sem megnézni, hogy mi van mondjuk 200 kilométer fölött, mik jönnek. Csak akkor, hogyha odamész, és elkezded, és futsz, és csinálod. Semmilyen más lehetőséged nincsen erre. És én most látom, hogy nem tudom, hogy te a spiritualitással így, meg az önismerettel hogyan vagy. Én úgy kötöm össze most ezt a futásnak, ezt az új reneszánsz korát, hogy ennek most elindult egy ilyen másfajta szemszögből próbálunk magunkra nézni, és keressük magunkat, hogy kik vagyunk, és ehhez például az ultrafutás szerintem amúgy egy eszméletlen jó eszköz, mert brutálisan nyers és őszinte. Az biztos. Amit beleadsz, azt kapod vissza, tehát... Igen. Itt meglepetések idézőben nincsenek, tehát ha nem teszed bele munkát, akkor egy ilyen verseny el fog kaszálni. Hát igen. Nagyon szépen köszönöm Én is nagyon szépen köszönöm, és örültem. Én is, úgyhogy... Remélem, hogy pár ilyen jó tanácsot meg fognak fogadni a hallgatók. Biztos vagyok benne, meg azt meséld el még nekünk, hogy hol lehet téged követni, vagy aki mondjuk még annyira tehát nem ismert, és hol tudja követni a te futásaidat és futókarrieredet. Hát ugye a Strava-ban megtalálhatnak Fakler Ferenc néven, Facebookon Feferrán a nevem, és ha jól emlékszem, az Instagramon is elvileg, igen, szerintem ott is. Igen, ott is igen. Ezen a néven megtalálható vagyok. Meg úgy tudom, hogy Patreonon igen, is Patreonon is csináltam egy felületet, ahol blogokat fogok, és már teszek is közzé. Lassan el fogunk majd jutni a Spártatlanhoz is. Nagyon jó szeretném vesézni az élményeket, érzéseket, úgyhogy szerintem érdemes majd elolvasni, aki szeretné. Jó, ott pedig Vakler Ferenc talán, azt hiszem, de a nevemre rákeresnek, akkor biztos, hogy meg lett. Meg szerint be fogom rakni majd az adásnak a leírásába, hogy hol tudnak akkor téged megtalálni. Én is olvasgattam az eddigieket, és
Igen, az ember, amikor ír, akkor egy kicsit más, mint amikor szóban beszél, mert ott ugye több idő van Így van, átgondolni, igen. és amiatt úgy ütősebbek is tudnak lenni azok az írások, mert látszik, hogy te abba úgy jó beleengeded magad az írásokba. Hát meg megszokottabb az írás. Igen, az egy másik, igen. Na hát tényleg nagyon szépen köszönöm a beszélgetést, nektek is köszönöm, hogy itt voltatok végig, és találkozunk a következő podcastben. Sziasztok! Sziasztok!